Sziasztok gyerekek, én Patrik vagyok, és ez az ilyen következő rész ennek a izének, amit elkezdtem. Ezt folytassuk. Lehet felvétel, passzol meg a húga anyát ennek a vendégemnek. Szóval, de csináljuk tovább. Persze. A gyerekem itt még fel vannak írva a bácsik, akit egy nyitottunk. Ilyen López nyitottunk. López az kapus, de viszont nem jobb, mint Bravo. De, hoppá, nem Godint akartam lehúzni. Godintet akarodsz vissza a helyedre, te jössz lecserére. Lorente. Ilyen kis Lorente. Ez is fasz. 80-as. Szaradarab. Na akkor Satin. És nem leszek olyan basz, meg becsönök magamnak Ronaldót, vagy tudom én. Hát mi ez a neve, basszeg? Ja, Sahin! Bazd meg. Sahin. Bazd meg. CMS bácsi. Most cserélj helyet Oszkárra. Ez kurva összhangú, bazzeg. Világban meg nincs összhangba. Kurva anyátokat. Szar. Na, bazeg. Ki legyen? Subasik. Subasik. Vagy mi? Várja. Suba. Az is kapus. Hány kapust nyitottam? Bazeg. Ne basszál fel. Urabasuk. De innen akarok telegációja. Mert én nem bulibára. Legyen bulibára. Nem. Várjunk, López már betettem a csapatba. Igen. Nézzem. Mauricio. Ez. CB. Na. Hol a helyed, fiam? Hol a helyed? Itt a helyed. Az még egy... Oszkár, bocsárka, az hanggal van. Jaj, brazilok. Mindenki, de olyan szar összhangban van, ma nem azért. Mindenki jó helyen van, csak olyan szar összhangúak, mint a pánot. Én legyen beteszem izét, Totit. De elbére. Tényleg, de Totinak hol... Várjál meg. Totinak hol a faszomban van a helye? CM. Na, hát a CM-re is jó vagy bezeg. Oké. Nem Totti. Az jön át ide. Alam. Bravót. Cseréljem, vagy ne cseréljem? Kis Szobotics vagy? Bro! Claudio Bravo. Na, becseréljük. De egyik sincs jó összhangban, az a kurva. Godina, kurva anyát.
Kéne egy Breános bazeg. És hozzám mindjárt beteszek egy Modricot, vagy egy izét Marcelót. Azért Ronaldót már nem. Cilici. Igen, te voltál az, more. Te voltál. A kurva! Mit tegyek? Ez a kibaszott sem azt hívott. Összhangja van, mint a pecsa. Egy csillagos, az meg egy csapat. Faszomat belétek. Jó, leszarom. Így helyét cserétek. Szarok bele. Meg jössz ide. Leszarom. Nektek jó összhangot kéne csinálni, itt gacik. Legyen az, hogy te lejössz ide is cébés vagy, és akkor te meg lejössz ide, és akkor úgy tudjátok tartani a kapcsolatot. Igen. Legalább egyződ lenne, bazd meg, de nincs. Egy barszás játékosom van most, komolyan. Jó, akkor már Bravót már felhozom, mert ez szar. Na, Godinnal végre már talált összhangot is. Ez a Marcionia meg minden. És egy Henemmest legyen. Nem tudom, tudok 2-16-ig egy számot, nem tudom, 7. Jó, ez az már volt. Akkor 12. Lorente, az is volt az már. Tíz. A faszomat beléd. 3. 2. Ignáshevich. Na már, Ó, kurva! Igen, Ignás... Legyen már ki more. Ilyet jutottunk, inform motherfucker. Te tudod mit, te Marcio? Maricsiu. Te innen eltakarodsz a geszibe. Lemész cserepodra, bazd meg. És kéne egy elemes játékos, nem tudom, 5. Sahin, az már benne van. Jó, akkor meg... Vunaldun. Vuna. Akkor meg rosszul írtam a nevet, bazd. Akkor Vinaldum. Az volt az info. Vunaldum. Komolyan az volt. Bazd. Hát gyerekek, hát szerintem ez a videó ennyi lett. Ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, kérlek, nyomjatok egy lájkot. Én Patrik voltam. Sziasztok! Ki lesz vágva? Akkor megfogom, átállítom. Őre. Nem. Ide. Milyen? M.